Jó estét kívánok a kedves nézőknek és a kedves hallgatóknak a Zeneakadémia nagyterméből. Bolla Mirán köszönti Önöket. A Zeneakadémia szimfonikus zenekarának hangversenyét közvetítjük élőben. Az est karmestere Medvecki Ádám, a szólista pedig Banda Ádám, hegedű művész. A Zeneakadémia 146 éve, 1875. november 15-én kezdte meg működését, ennek az évfordulónak az előestéjén rendezik ezt az ünnepi koncertet, melyen az intézmény négy világhírű tanárának, Erkel Ferencnek, az alapító Liszt Ferencnek, valamint Bartók Bélának és Kodály Zoltánnak egy-egy művét hallhatjuk. Nevezetesen Erkel ünnepi nyitányát, Liszt Ferenc az Ideálok című szimfonikus költeményét, Bartóktól a két portrét és Kodálytól a páva variációkat. A zenekarnak szólt a taps a háttérben, ezt a rádióhallgatóknak mondom, és most már el is foglalták a helyüket a színpadon, és hangolnak egy rövidet, utána pedig Víg Andrea rektorasszony érkezik majd a színpadra, és köszönti a jelenlévőket ezen az ünnepi estén. Erkel Ferenc zenéjét hallhatjuk tehát elsőként, aki ugye meghatározó személye, szereplője volt a 19. századi magyar zenei életnek. Gyulai születésű zenész családból származó muzsikus volt Erkel Ferenc, 1834-ben mutatkozott be a pesti közönség előtt, mint zongoraművész karmester, és a Pesti Magyar Színháznak az alapítás évétől ő volt az első karmestere. És 1875-ben, amikor megnyílt a Zeneakadémia, akkor ugyancsak jó részt a Liszttel szövetkező Erkelnek köszönhette a létét az intézmény, és így korán sem volt meglepetés, hogy a Zeneakadémia első igazgatója Erkel Ferenc lett. Tisztelte és szerette mindenki, mert nem a fegyelmi szabályok és a hivatalos fensőbség merev rendeleteivel, hanem a kölcsönös bizalom vonzó erejével igazgatott, írta róla a tanártárs Ábrányi Kornél. Közben a zenekar befejezte a hangolást, érkezik tehát a színpadra dr. Víg Andrea, a Zeneakadémia rektora. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves közönségünk, növendékeink, tisztelt vendégeink, kedves kollégáink! Szeretettel köszöntöm Önöket a Zeneakadémia születésnapi hangversenyén, és engedjék meg, hogy külön üdvözöljem körünkben a Zeneakadémia baráti körének, illetve a Zeneakadémia alapítványának képviselőit. Egyben hadd köszönjem meg folyamatos segítségüket, hogy támogatják intézményünk működését, tehetséges hallgatóink pályájának kibontakozását. Régi szokás a Zeneakadémián, hogy november 14-én ünnepi hangversenyt rendezünk. Jelentős ez a nap iskolánk életében. 146 éve, 1875. november 14-én indult el az oktatás a Zeneakadémián Erkel Ferenc igazgatása és Liszt Ferenc elnöklete alatt. Az azóta eltelt másfél évszázad hihetetlen nagy változásokat hozott magával, mind a külvilágban, mind a Zeneakadémia belső életében, de vannak dolgok, amelyek állandóak, amelyek végigkísérik Liszttől és Erkeltől Kodályon és Bartókon át máig tanáraink és diákjaink életét. Ilyen gondolat például, amit Liszt Ferenc fogalmazott meg a ma elhangzó Ideálok című szimfonikus költeménynek záró szakaszához kapcsolódóan. Idézem, életünk legfőbb értelme, hogy ragaszkodjunk ideálunkhoz, és szüntelenül munkálkodjunk megvalósításán. Sok és sokféle ideál határozta meg a Zeneakadémia elmúlt 146 évének történetét, de a művészet magas rendűségébe vetett hit, a zene iránti alázat, a tökéletesség keresésének igénye mindvégig velünk volt, e patinás falakban ivódott hosszú évtizedek alatt. Liszt Ferenc alakja, személyisége, életműve és közéleti szerepvállalása máig iránytűként szolgálhat számunkra, ezért azon dolgozunk, hogy Liszt szellemisége ne csak a Zeneakadémiára, hanem a fővárosra és az egész országra kisugározzon. Ebben vannak segítségünkre az olyan mesterek, mint Medvecki Ádám, aki intézményünk történetének legnagyobbjait, az alapító atyákat, Liszt mellett Erkelt, Bartókot
és Kodályt idézi ma meg számunkra a Zeneakadémia zenekarának és nagyszerű fiatal oktatónk, a hegedűművész Banda Ádámnak a közreműködésével. Bár a Zeneakadémia születésnapját ünnepeljük ma, egy másik kerek évfordulóról is meg kell emlékeznünk, amelynek megünneplésére eddig nem volt módunk. Medvecki tanár úr idén nyáron töltötte 80. életévét, és hál' Istennek változatlan energiákkal és intenzitással valósítja meg zenei elképzeléseit. Nagy öröm és megtiszteltetés számunkra, hogy itt köszönhetjük a színpadon tanár urat. Boldog születésnapot kívánunk, és kívánjuk, hogy még hosszú ideig varázsoljon a pálcájával. Őszintén bízom benne, hogy 146 év múlva is itt fog állni a Zeneakadémia rektora november 14-én, itt fog ülni mögötte sok tehetséges fiatal, előttük pedig az önökhöz hasonlóan értő közönség, akik változatlanul hisznek a liszti ideálokban. Művészi élményekben gazdag estét kívánok! Dr. Víg Andrea, a Zeneakadémia rektora mondta el ünnepi beszédét, és akkor már is kezdődik a hangverseny Erkel Ferenc ünnepi nyitányával, mely 1887-ben a Nemzeti Színház fél százados jubileumára született. A műben Erkel idézi a szózat és a himnusz hangjait is, egy-egy zenetudósok szerint a kompozíció egésze zeneszerzői bravúr. Ez a taps már Medvecki Ádámnak szól. Hallgassuk tehát Erkel Ferenc ünnepi nyitányát, a Zeneakadémia szimfonikus zenekarát Medvecki Ádám vezényli.
Erkel Ferenc ünnepi nyitányát hallottuk, a Zeneakadémia szimfonikus zenekara játszott Medvecki Ádám vezényletével. A szózat és a himnusz hangjai mellett egyébként a Sarolta című operájából is használt részleteket Erkel ebben a kompozícióban. A folytatásban pedig Liszt Ferenc szimfonikus költeményét hallhatjuk, az Ideálok címűt, és hát egészen biztos, hogyha Liszt szimfonikus költeményei közül egyet, kettőt, vagy akár ötöt meg kellene neveznünk, akkor az Ideálok nem jutna rögtön eszünkbe. Természetesen először ugye a népszerűekre gondolnánk, a Tasszóra, a Léplerűdre, a Mazeppára, esetleg az Orfeuszra és a Prométeuszra, most az Ideálok című szimfonikus költeményt hallhatjuk, amely Schiller szövegét használta fel.
Kedves hallgatóink, kedves nézőink, Liszt Ferenc az Ideálok című szimfonikus költeményét hallottuk. A Zeneakadémia szimfonikus zenekarát Medvecki Ádám vezényelte. A régebbi műsorismertetések így kezdték az Ideálok méltatását. A darab alkalmi kompozícióként keletkezett a weimari Goethe és Schiller emlékmű felavatására. 1857-ben rendeztek ünnepségsorozatot a szobor avatása alkalmából, és a weimari színházban a német irodalom két nagy alakjának műveit mutatták be, ezekhez készített Liszt kísérőzenét, Nyitányt, illetve Schiller művei közül pedig az Ideálok című költeményt választotta ki megzenésítésre, így született ez a szimfonikus költemény. Liszt a 11 szakaszból álló költeményt, de még a 8 soros versszakokat is szétszabdalta, újra csoportosította, és kihagyott részeket, ezeknek saját alcímeket adott Hans von Bülownak, írta levelében. Schiller költeményét pontosan követve a zenei kompozíció a bevezetés után 3 fő strófából áll, fellendülés, csalódás és munkálkodás. És azt mondják, hogy Liszt Ferenc egész életével, életművével tett hitet a Schiller-féle ideálok mellett. Kedves hallgatóink, a Zeneakadémia szimfonikus zenekarának koncertjét közvetítjük élőben a Zeneakadémia nagyterméből, a zenekarmesterei sorozat keretében, és ugye ezen az estén Medvecki Ádám dirigálja a zenekart, az együttest. Most körülbelül 20 perc szünet következik, és utána még egy Bartók, illetve egy Kodály művet hallhatunk. A Bartók műben pedig Banda Ádám lesz a szólista. Tartsanak velünk, a Bartók rádió hallgatóinak mondom, hogy a szünetben most elsőként interjút hallhatnak az est karmesterével, Medvecki Ádámmal, akit a programválasztásról kérdeztem elsőként, hogy ő választotta-e ki a mai koncert műsorát.
Köszöntjük a kedves nézőket és a hallgatókat. Újra a Zeneakadémia nagyterméből folytatjuk élő koncert közvetítésünket. A Zeneakadémia szimfonikus zenekara játszik Medvecki Ádám vezényletével. Az első részben Erkel és Liszt műveit hallhattuk, egy-egy alkotást a két mestertől, most pedig Bartók Béla két portré, vagy más néven két arckép című művét játsza majd az együttes Banda Ádám szólójával. És ez az alkotás a fiatal hegedűshöz, a kiváló hubai tanítványhoz, Geyer Steffihez kapcsolódik, aki Bartók ifjúkori szerelme volt. Bartók versenyművet írt neki gyönyörű kezdődallammal, és Bartók, mint maga írja egyik levelében, narkotikus álomban komponálta meg szerelmének, Geyer Steffinek az idealizált földön túli és bensőséges portréját. Ám némi levelezgetés után jött a szakítás kettejük között. A versenyművet, az úgynevezett fiatalkori hegedűversenyt Bartók megtagadta, visszavonta, az első tételt pedig átmentette a két arcképbe, egy ideális alcímmel, mellé állítva az egy torzat, a szép alaptéma szarkasztikus változatával. Az ideális kezdődallam sora egyébként a De Fis Acis, amiről Medvecki Ádám is beszélt, ugye erről a septim akkordról az interjúban, mint egy kvázi névjegyként kíséri végig Bartók egész életét. Ahogy Farkas Zoltán zenetudós fogalmazott, Bartók Béla és Geyer Steffi alig fél éves levelezése Bartók mély fájdalmának megrázó dokumentuma. És a szakítás után immár nem kerülhet nyilvánosságra a hegedűverseny, hanem fél évszázadig az asztal fiókban marad. Bartók azonban túlságosan szerette az ideális tételt ahhoz, hogy végképp eltemesse. Ezért 1911 és 16 között meghangszerelte az eredetileg zongorára írt 14. bagatelt, és az ideális kép fonákjaként hozzáillesztette az egykori hegedűverseny csodálatos szerelmi vallomásához. Ezt az alkotást hallhatjuk most tehát Banda Ádám szólójával, aki 1986-ban született, itt tanult a Zeneakadémián, Perényi Eszter növendékeként, több versenyt nyert itthon is, külföldön is, és jelenleg pedig a Zeneakadémia tanára. Hallgassuk tehát előadásukban Bartók Béla művét, két portré. Thank you.
Bartók Béla művét hallottuk, két portré, vagy más néven két arckép, a két tétel pedig egy ideális és egy torz. Az első tételben az ideális témát Banda Ádám játszotta hegedűn, a Zeneakadémia szimfonikus zenekarát Medvecki Ádám vezényelte. És ugye említettem, hogy Banda Ádám több versenyen is nyert díjat, itthon és külföldön is. Hát, hogy csak néhányat említsek, 2003-ban a Carflash nemzetközi hegedű versenyen lett első. 2005-ben Dubájban a nemzetközi hegedű versenyen kiemelt első díjas lett. A következő évben második díjat kapott a moszkvai Jampolszki nemzetközi hegedű versenyen, és elnyerte a zsűri külön díját is. 2007. szeptemberében pedig a budapesti Szigeti Hubai nemzetközi hegedű verseny első díját nyerte el, és neki ítélték a Hubai külön díjat is. A mai hangverseny befejezéseként pedig Kodály Zoltán művét hallhatjuk, Fölszállott a páva, változatok egy magyar népdalra. Ady Endre, az a költő, ahhoz, akihez kapcsolódik ez a mű, 1907-ben a Vér és Arany című kötetében jelentette meg Felszállott a páva című versét, amely már maga is változat magyar népdalra. A népi szöveg döbbenetes erejű, forradalmi tovább gondolása volt. Az alapeszme a páva, mint a szabadság jelképe mellett ott van a másik szimbólumként a Vármegye háza, melynek tömlöcében senyvednek a szabadulásra váró rabok. Mengelberttől kapott felkérést Kodály az amszterdami Concertgebouw zenekar ünnepi koncertjére. Hallgassuk tehát Kodály Zoltán páva variációit.
Thank you.
Kodály Zoltán művét hallottuk. Fölszállott a páva, változatok magyar népdalra. Medvecki Ádám vezényelte.
a Zeneakadémia szimfonikus zenekarát, nekik szól a taps itt a Zeneakadémia nagytermében. És hát korán sem volt véletlen, hogy Kodály választása, amikor ugye megérkezett a felkérés Willem Mengelbergtől, akkor a pávára esett, hiszen Kodály a tudományos munkája során megállapította, hogy a felszállott a páva dallamtípusa nem csak párlándó, rubátó, hanem giusto változatban is létezik, így a variáció sorozat egyik alapvető jellemvonása a rubátó, giusto ellentét a népzenei anyagból közvetlenül adódott, és ezt ki is használta a különböző karakterű variációk egymás utánjából. Kedves hallgatóink, a Zeneakadémia szimfonikus zenekarának koncertjét közvetítettük élőben a Zeneakadémia nagyterméből, a zenekarmesterei sorozat keretében. Medvecki Ádám vezényelte ezen az estén az egyetem szimfonikus zenekarát, közreműködött Banda Ádám hegedűművész. Közvetítésünk végén munkatársaim, a technikai munkatárs Rudolf Endre, a hangmérnök Lakatos Gergely, a zenei rendező Bárány Gusztáv, a gyártásvezető Heiszler Gábor, a szerkesztő munkatársa Nyilas Tamás és a szerkesztő Miklósi András nevében is köszönöm, hogy velünk tartottak. A pihenni térőknek jó éjszakát kívánunk, a még fennmaradóknak, a Bartók Rádió hallgatóinak mondom, hogy következő műsorunkig Jean-Philippe Rameau a Gáláns Indiák című művéből hallanak részleteket, a Suite-ből a 18. század zenekarát Franz Brüchen vezényi. Én búcsúzom, köszönöm a figyelmüket, Bolla Milánt hallották.